all-in-one, avagy mindent egybe, minden egyben. Egy dobozos megoldás. Lifestyle rendszer. Bizonyára mindenkinek ismerősek ezek a kifejezések, aki ma zenét hallgat valamilyen úton, módon. Ezekre az all-in-one rendszerekre ugye mindig az volt a jellemző, hogy egy egyszerű és kényelmes használhatóságot nyújtottak, lehetőleg minél kisebb méretben, ugyanakkor egy pofás megjelenéssel párosítva. Talán a hifisták többsége, de megmondom őszintén, jó magam is, valahol mindig egy kicsit ferdeszemmel néztünk ezekre a lifestyle rendszerekre, hogy jó, értem én, hogy egy dobozon belül megoldunk mindent, de valahogy így nem az igazi, nem lehet az igazi. Csak hogy a kutya ugat, a karaván halad, és ma már ott tartunk, hogy ezek a rendszerek nem csak egyre jobbak lettek, hanem már teljes értékű, teljes jogú tagjaivá váltak a hifi világnak. Természetesen egy olyan neves hifi gyártó, mint a Cambridge Audio sem maradhatott ki a folyamatokból, ezért idén kijöttek az ő saját all-in-one rendszerükkel, az Evo sorozattal. Sziasztok, Kádas Norbert vagyok, a Hifi Daily csatornát látjátok. A mai epizódban a Cambridge Audio Evo 75 all-in-one audio rendszerről fogunk beszélni, amiről maga Stuart George, a cég egyik vezetője is azt nyilatkozta, hogy ő elfogadja azt a kifejezést, hogy lifestyle, de ragaszkodik hozzá, hogy az Evo minden ízében egy igazi hifi termék. Lássuk! A Cambridge Audio Evo 75 nevében az Evo tulajdonképpen egy rövidítésnek felel meg, ami a The Evolution of Hi-Fi, magyarul a hifi fejlődése szókapcsolatból származik. Ez az elnevezés egyfajta összegzést jelent a részükről a jelenkor hifiében, ahol a hálózati zenelejátszás, az erősítés, az irányíthatóság mind-mind kulcsfontosságú szerepet játszik a zenehallgatás során. Na most a Cambridge Audio fogta a több évtizedes szakmai tapasztalatát, és belepakolta egy olyan készülékbe, ami nem csak egy kompakt, jól kinéző all-in-one cucc, hanem mellé rendelték még azt a bizonyos hifi hangzást. Persze nem ők az elsők, akik egy ilyen csúcsminőségű hifi hangú all-in-one terméket tettek le az asztalra, hiszen a versenytársak is kijöttek már a saját változatukkal ebben a kategóriában. Úgyhogy nagyon kíváncsi voltam, hogy a Cambridge Audio mire jutott ez ügyben, szó szerint hogy muzsikál az Evo all-in-one készülékük. Az Evo sorozat egyébként két tagból áll, ami a lejátszókat illeti. Az egyik a Cambridge Audio Evo 75, amit 730 000 forint környékén lehet megvásárolni. A másik pedig a Cambridge Audio Evo 150, amit 930 000 forint magasságában kapható. Az alapvető különbség a kettő között a nevükből is látszik. Az Evo 75 kétszer 75 watt, az Evo 150 pedig kétszer 150 watt leadására képes. Ezen kívül a drágább Evo 150-et még több funkcióval, csatlakozási lehetőséggel látták el. Beüzemelni az Evo 75-öt nem is lehetne egyszerűbb. Mindössze össze kell kötni a hangfalakkal, csatlakoztatni a hálózathoz, és már lehet is döngetni. A hátoldalán szinte mindenfajta jelforrással össze tudjuk kötni, ami otthonunkban található. A szokásos digitális és analóg bemeneteken kívül kiemelném a HDMI ARC csatlakozási lehetőséget, illetve a mailládánkat is rá tudjuk kötni, ha igény lenne még a mélység titkainak felfedezésére. A hálózaton elérhető zenetárak és szolgáltatások közül lényegében minden itt van. A Tidal, Spotify, Qobuz, Bluetooth, Wi-Fi kapcsolat, AirPlay 2, Chromecast, de még Roon végpontként is tudjuk használni. Mindezen szolgáltatások vezérlésekor a botkormány a kezünkben a Cambridge Audio saját Stream Magic elnevezésű alkalmazása, amit a
telefonunkra, tabletunkra tudunk letölteni. A StreamMagic alkalmazásukon időközben sokat faragtak, teljesen jó lett, átlátható, nincs túl gondolva, könnyű, gyors és egyszerű a működése. Elsőnek a kinézettel kezdeném, mert az Evo sorozattal valamit nagyon eltaláltak. A többi hifi gyártó hasonszőrű készülékei is nagyon jól néznek ki, de szerintem az Evo itt messze magasan viszi el a pálmát. Először, amikor még csak képeken láttam, már akkor szemet szúrt a dizájn, de aztán életben meg kegyetlenül jól néz ki. Nagyon penge darab. Nem tudom, hogy aki tervezte, hallott-e a legendás aranymetszés szabályáról? Szerintem igen, mert az Evo 75-ön tulajdonképpen nincsen semmi flick-flak, felesleges sallang. Egy végtelenül minimalista formaterv jellemzi, de mégis olyan arányokkal rendelkezik, amit szerintem csak ritkán tudnak elcsípni az ipari formatervezés műfajában. Vonzza, viszi a tekintetet. Ráadásul sikerült még megspékelni egy olyan zseniális kiegészítővel, mint a levehető oldalfalak. Kettő közül tudunk választani. Az egyik egy fekete, hullámszerű mintával, egy kicsit modernebb kinézetű, a másik egy fahatású, famintázatú oldalpanel. Én mindig szeretem, hogyha van egy kis fa a hifiben, mert ettől olyan emberibb, bútorszerűbb lesz a megjelenése. Persze kinek mi tetszik, de éppen ez a jó benne, hogyha kell, nappalink stílusához legjobban passzoló oldalpanelt tudjuk felhelyezni. Egy szóval szerintem a kinézet 5-ös fölé. Nyilván a külalak ízlés kérdése is szubjektív dolog, de az tagadhatatlan, hogy az Evo igazán mutatós lett. De nézzük a kezelhetőséget. Hát nem is tudom, tulajdonképpen dögunalmas. És ez jó. Az Evo 75-ön nem tudsz sokat gépészkedni, nem tudsz a beállításokkal bíbelődni. Pik-pak teszi a dolgát. Zenét tudsz vele hallgatni, és ez a lényeg. Talán itt érhető tetten legjobban, hogy az all-in-one rendszerek tényleg egy érett korba léptek. Az Evo 75 kezelhetősége abszolút kiforrott és megbízható. Nevetnem kellett, mert első bekapcsoláskor már régen volt ilyesmiben részem. Áram alá helyeztem, és elindítottam a zenét. Wow! 2 mozdulat, és szólt a zene. Az okos izzómat tovább tartott működésre bírni, mint az Evo 75-öt. Amennyiben közvetlenül szeretnénk vezérelni a készüléket, a kijelző mellett található kerek kezelőgombbal tudjuk megtenni, aminek 2-s szerepe van. A külső részével a hangerőt tudjuk szabályozni, a belső fémszínű tárcsával pedig a jelforrások között tudunk váltogatni. Található még néhány fizikai kezelőgomb az előlapon, ugyanis a kijelző nem egy érintőképes kijelző, ami részemről megint csak egy piros pont a tervezésben. Kezelhetőség, irányíthatóság szintén 5-ös. Eddig jó, de lépjünk tovább. Sonus Faber Lumina 3-as beköt, akkor küldjük meg végre, hogy kiderüljön, hogy szól. Jól szól? Az a nagyszerű, hogy az Evo sorozattal sikerült megőrizni a Cambridge Audio-féle hangzást. Tiszta, érthető, részletes és ritmusos a hangja. Nem akar beleszínezni a hangképbe. Gyors, dinamikus, rendkívül szórakoztató vele zenét hallgatni. Egyik alkalommal, amikor a bátyám itt járt nálam, ő egyébként többek között zenész is, trombitán játszik, tehát nem csak hallgatja, hanem műveli is a zenét. Belehallgattunk az Evo 75-be. Azt mondja, hihetetlen ez a minőség a hangzásban. Vagy amikor egy kamara darabot hallgattunk meg,
egyből mondta, hogy jaj de jó, ott a két brácsás, ott hátul a nagybőgő, itt középpen pedig a hegedűs. Neki nagyon tetszett, amit hallott. Én megkockáztatom, hogy az Evo 75 dögösen szól. De ez nem az a klasszikus, hájasabb, pocakosabb hangzást jelenti, hanem van egy igen mélyremenő basszusa, ami egy szilárd alátámasztást ad a zenének, és van hozzá tempó, ritmus, időzítés, ezáltal megvan a funky a hangjában. Az Evo 75 nem rendelkezik a világ legkatonásabb, legfegyelmezettebb mélyeivel. Inkább olyan bohém, kedves fajta, de valahogy jól esik hallgatni. Jól esően masszírozza az ember dobhártyáját. Például imádtam a Led Zeppelin Ramble On című dalában, amikor a George részeknél megszólalt a lábdob. Igen, ez lábdob. Keményen, ellentmondást nem tűrően tette hangsúlyossá, hogy itt a vége, baby, mennem kell, járom tovább az utamat, ahogy a dalban éneklik. Aztán a másik, ami nagyon tetszett még, az a középtartomány hangtónusának úgymond a szintelítettsége. Például, ha egy monitorra gondolunk, ahol minden szín 100-ra van húzva. A fekete, mély fekete, a piros, mély piros, a zöld, mély zöld, és ezekből a mélyrehúzott színekből áll össze egy élénk, kontrasztos, dallamos középtartomány. Ezt meg nagyon jól visszaadja Lara Fabian tolmácsolásában a Caruso című dal. Ez azért érdekes, mert ez egy koncertfelvétel, de egy nagyon jól sikerült koncertfelvétel. Itt az énekesnő hangját szinte fogni tudod. Gyönyörűen, telten, megindítóan szólalt meg az Evo 75-tel. Az Evo előadásmódjára jellemző még a biztos kézzel felrajzolt hangszínpad. Itt a zenészek minden körülmények között tartják a pozíciót, tempót, mértéket. Végig egységes marad a hangkép. Ami hangkép egyébként egy kicsit visszafogottabb, egy kicsit hátra van tolva az egész. Nem mászik az arcodba, ül le melléd a kanapéra, hanem ott marad, a hangfalak síkjában szólal meg a zene. Inkább hátrafele dolgozik, mélységében mozdul el. És még egy dalt meg kell említenem, amivel az Evo 75 nálam feltette a pontot az íre, a Gábor Vermes Grouptól a Brothers Jam című daluk. Ő egy basszusgitáros és egy bravúros, szleppelős technikával játszik ebben a nótában. Na most ehhez az Evo 75 tökéletes társnak bizonyult. Én ezt szeretem a Cambridge audiókban. Ezt a vibráló ritmikát, lendületet pontosan, tisztán kivitelezve. Egy szó mint száz, szerintem a hangzásra is nyugodtan megadhatjuk az 5-ös osztályzatot. Na most, hogy a kemény vonalas hifistákat is megnyugtassam, azért az Evo 75 korlátai könnyen kitapinthatók. Például, hogyha összehasonlítottam az én külön egységekből álló hifi láncommal, ott már jelentkezett egy kicsit több térérzet, levegősség, egy kicsit több jelenlétérzet, kifinomultság. De hogy újra idézem a bevezetőben említett Stuart George-ot a Cambridge Audiótól, ő elmondta, hogy nem gondolja azt, hogy az Evo ugyanolyan jól szól, mondjuk, mint egy CX-81, egy CX-en streamerrel együttvéve, de nagyon hasonló a hangzásuk. Nincs köztük ég és föld különbség. Mindent összevetve én azt gondolom, hogy az Evo 75 mindenképpen megérdemli a jeles osztályzatot ebben a műfajban, vagyis az All-in-One kategóriában. Úgyhogy aki ilyesmiben gondolkodik, csak javasolni tudom a kipróbálását. Eszembe is jutott, hogy kinek fogom elsőnek ajánlani. Van egy régi barátom, akivel ha találkozunk, általában úgy szokott kinézni, hogy szevasz, mit iszol? Láttad a tegnapi meccset? Tegyél be valami jó zenét. Szóval ő nem foglalkozik hifivel, viszont nagyon szeret zenét hallgatni. És egy ideje már gondolkozik egy komolyabb rendszerben, és hajlandó is egy komolyabb összeget áldozni erre, hogy minőségben tudjon döngetni. És hát engem kérdezget, hogy akkor most mit kell vennie. Vegyen egy erősítőt, de kellenek még kábelek is? A YouTube-bal össze tudja kötni, és így tovább.
neki fogom ajánlani az Evo 75-öt első helyen. Köszönöm, hogy újra velem tartottatok, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett és hasznosnak találtátok, kérlek iratkozzatok fel és nyomjatok egy like gombot. Ha van megjegyzésetek, írjátok meg a komment részben vagy e-mail útján. A viszontlátásra!